A cukorbetegségem története, az nem is az én történetem, hanem a szüleim és a családom története. Hosszú ideig nem foglalkoztam vele, de egy idő után sajnos el kellett ismerni, hogy diétával nem tudjuk tartani ezt a szintet, és akkor kezdődött az, hogy tablettákat kaptam. És a tablettákat hosszú ideig szedtem, és ezek hatásosak is voltak, de sajnos azért folyamatosan mindig picit növekedett a cukorszintem, és mindig emelkedett a dózis is, vagy a gyógyszeres adagolás. És így érkeztünk el tavalyi évhez azzal, hogy a főorvos azt mondta, hogy Erzsike, meg kell mondanom, hogy ezek a gyógyszeres beavatkozások már nem elegek, már azok a bétasejtek, amiknek dolgozniuk kellene, már nem bírják ezt a terhelést, és segíteni kell. És ehhez a segítség, ez a Lantus nevű inzulin, ami naponta egy alkalommal, és ez 24 órára elegendő. És tavaly elkezdtük ezt a kezelést, és úgy érzem, hogy egészen jól tudom tartani a cukorszintet. A főorvos úr, amikor megnézte, hogy milyen értékeket mértem, akkor ennek alapján emelte vagy csökkentette az inzulinadagot. És így én most ezzel élek, és viszonylag normálisan. Szóval nem kell különösebben szenvedni attól, hogy az ember cukorbeteg. Figyelni kell arra, hogy ne egyen cukrot, ne egyen csokoládét, mennyi nagyon édes gyümölcsöt eszik, mennyire egyen sokat, meg mennyire mozogjon, de ezt mind meg lehet tartani. Én nem gondolom, hogy olyan nagyon extra változás kell, csak a gondolkodásmódba kell nagyon változtatni. Volt bennem egy nagy ijegység, mert emlékeztem arra, hogy édesanyám még milyen módon kezelte magát szegény, akkor még ilyen nagyon nagy tűk voltak, mindig főzte, és iszonyatos vastag tűvel adogatta magának, és nagyon csúnya volt mindig szegénynek a combja. És hát tulajdonképpen az, hogy cukorbeteg, olyan nagy rossz érzést nem jelent. Szóval nem nagyon veszi észre az ember, hogy most cukorbeteg. Ha valaki nem figyel magára, szerintem akkor veszi észre, amikor már sok minden másba is van. Olyan extra nagy rossz érzéseim nincsenek. Mondom, rossz az, amikor lemegy a cukor, azt jobban érzem, mint azt, ha magas. Ha magas, azt olyan nagyon nem érzékelem. Az inzulin használata óta azért kicsit rendszeresebben kell élni, mert azért arra ügyelni kell, hogy ez 24 órás hatású, és rendszeresen mindig ugyanabban az időpontban módom legyen az inzulint beadni, meg az étkezés is azért úgy legyen, hogy ne össze-vissza, meg amikor este 10 órakor eszembe jut, még eszek, mert az már nem helyes dolog, nem tesz jót az inzulinnak, meg a cukorbetegségnek sem. Most kombinálta a főorvos úr, hogy reggel kapok még egy gyógyszert, nem tudom, mondhatom, Amarilt kapok, és este kapom a rövid hatásút, meg a hosszú hatású inzulint is. Amióta inzulinozok, azóta a reggeli éjgyomori vércukorszintem is jobb, és jobbak a napközben is, meg az esti értékeim is. Hát a betegséggel kapcsolatban van félelmem, mert örökké félek attól, hogy esetleg megvapulok, hogy a vesémmel probléma lesz, hogy az idegeim, hogy az ereim tönkre mennek, mint ahogy már volt is egy érműtétem. És azért ilyen félelmeim vannak, mert édesanyám halálát sajnos a veseműködésének a leállása okozta a cukorbetegség következményeként. Vágyam az, hogy lássam az unokáimat szépen felnőni egészségesnek, és hogy ne legyenek cukorbetegek. Ne örököljék a nagymamától ezt a terhet, mert azért ez egy kicsit teher.